Sziasztok! A Samsung Galaxy S24 szériával megjelent az új One UI 6.1, és mivel a teszt videókban nem lehet teljes részletességgel bemutatni a szoftveres funkciókat ugye időhiány miatt, ezért most készítettem róla ezt a dedikált videót, itt megmutatom, hogy mit tud, mit érdemes róla tudni. Én Renato vagyok, a videó pedig már is kezdődik. Nézzük az alapokat. Az ikonok nagyon színesek, lekerekítettek, igazi Samsungosak. Az alkalmazásokat alapból egy alkalmazás fiókban lehet tárolni, amit felfelé suhintással lehet elérni, de ez kikapcsolható, és van kezdőképernyőn való elhelyezés lehetőség is. Ebben az esetben a felfelé suhintással a keresés nyílik meg. Nézzük a külsőségeket. A kezdőképernyőt hosszan nyomva tartva lehet a személyre szabást indítani. Háttérképek, témák, widgetek és beállítások érhetők így el. A háttérképeknél lehet akár generatív megoldást is választani, melyeket a mesterséges intelligencia kreál. Vannak színpaletták is, ezzel az egész rendszer színezete változtatható, egyes alkalmazások ikonjait is változtatja, hogy passzoljon a színekhez. Témákat a Samsung Store-ból lehet beszerezni, 1001 opció van itt. Widgetekből is van rengetegféle, újdonság, hogy ezek egymásra is pakolhatók, paklik készíthetők és suhintással lehet váltogatni közöttük. A zárolt képernyő is személyre szabható, a zárolt képernyő hosszan nyomásával ide is pakolhatók widgetek. A vezérlőközpont átláthatóbb lett, nagyon szép a grafikája és intuitív, könnyen értelmezhető. Természetesen az ikonok helye, illetve a beállítható funkciók is személyre szabhatók. Nézzük az alkalmazásokat. Ha egy alkalmazást hosszan nyomunk, további opciókat kínál fel, kvázi gyorsindítás funkcióként. Ha már gyorsindítás, az oldalsó gomb is lehet gyorsindító, dupla klikre a kamerát, vagy tetszőleges alkalmazást lehet vele megnyitni, valamint a zárolt képernyőn a jobb és bal alsó sarokba is lehet tetszőleges alkalmazást rakni gyorsindítás céljából. Ha viszont hosszan nyomjuk a bekapcsoló gombot, akkor a Bixby, a Samsung AI asszisztense érhető el. Gyári Samsung alkalmazást többet is találunk a telefonon, ahogy a Google és a Microsoft egyes alkalmazásai is telepítve vannak gyárilag. A Samsung gyári böngészője okos és gyors, valamint AI funkciókkal rendelkezik. Képes oldalakat lefordítani, valamint, ami nagyon szuper funkció, cikkeket összefoglalni néhány pontban, a lényeget így a mesterséges intelligencia segítségével összefoglalja, és így egy csomó időt lehet vele spórolni. A másik érdekes alkalmazás a Gaming Hub, ebben gyűjti a játékokat. Itt külön bekapcsolható az elsőbbségi mód, amivel kikapcsol minden értesítést a telefon, hogy csak a játékra figyeljen a használója, valamint a Game Booster fülön teljesítmény optimalizálást is be lehet kapcsolni. Van Knox eszközvédelem is, ami véd a kártékony programoktól. Ez alapból nincs bekapcsolva, a beállítások, eszközkarbantartó, alkalmazásvédelem menüpontban lehet, és érdemes bekapcsolni. Biztonságos mappa is létrehozható, ez gyakorlatilag egy titkosított mappa, kóddal vagy új lenyomattal lehet belépni, és ide el lehet rejteni a különösen érzékeny dolgainkat. Még azt is ki lehet kapcsolni, hogy látszódjon a mappa a kezdőképernyőn, így teljesen el lehet rejteni a mappát az avatatlan szemek elől, ilyenkor csak a beállításokból érhető el. Van DeX is, asztali mód, mellyel monitorhoz, tévéhez lehet kapcsolni a telefont, és kvázi számítógépes érzetet ad, használható egér és billentyűzet is, teljes asztali nézetben működik így a telefon, ez pedig megkönnyíti a munkát. Játszani és filmet nézni is lehet így. Nézzük a kamerát. A kamera szoftver egyértelmű és intuitív, középen a fényképezés gombja, bal oldalt a galéria, jobb oldalt pedig az a gomb, amivel a hátlapi és az előlapi kamerák között lehet váltani. A módok között oldalra legyintéssel lehet váltani, a többnél pedig az összes fényképezési mód található meg, ezek tetszőlegesen átrendezhetők vagy lehúzhatók a többi mellé. Felül az adott módhoz tartozó beállítások vannak, például szűrők, élőmód, képmérete, képarány, időzítő, vaku, valamint a beállítások. A beállításoknál érdekes az első, dokumentum és szövegbeolvasás. Ha a dokumentum vagy könyv fölé rakod a telefont, azt egyből beszkenneli.
A fényképezési javaslatok és az intelligens optimalizálás az mesterséges intelligencia gyakorlatilag, ezeket érdemes bekapcsolni. A többi beállítás mind magától érthetődő. Ha átlépünk a videóra, akkor ott videóspecifikus beállítások vannak fent, például felbontás és képkockaszám, képarány, stabilizálás, vaku és beállítások. Itt a videó beállításai állíthatók be, például a formátum vagy a HDR. Az elkészült képek a galériában tekinthetők meg. A képeken felfelé legyintve felajánl némi intelligens átdolgozást. Ha a ceruza ikonra megyünk, akkor manuális képszerkesztési eszközöket kapunk, valamint a kék ikonra kattintva az AI-t tudjuk bekapcsolni. Lehet generatív kitöltést alkalmazni képekre, ha például egy kicsit igazítunk rajta, vagy a tárgyak, emberek áthelyezhetők, átméretezhetők, és a helyüket kitölti a mesterséges intelligencia. Videók szerkesztése esetén a stúdiót nyitja meg, ahol a felvételek szerkeszthetők, sőt, akár több projekt is egymásra pakolható. Ha egy videót csak simán nyomva tartunk, lassítást csinál rá, és a hiányzó képkockákat a mesterséges intelligencia segítségével kipótolja. Ugyanez már nem galéria, ez bárhol működik, a karikázza kereséshez egy barom jó funkció. A telefon bármely felületén, ha nyomva tartjuk a Home gombot, lefagyasztja a képernyőt, és be lehet karikázni bármit, amit utána megkeres a neten. Akár tárgyat, akár növényt, akár épületet, sportolókat, rengeteg minden megkereshető ezzel a módszerrel. Ez nagyon királyul működik. Nézzük a beállításokat. A kapcsolatok teljesen evidens, Wi-Fi, Bluetooth és hálózati beállítások kezelhetők ott. A csatlakoztatott eszközök egy érdekes rész, itt más Samsung eszközökkel, vagy Windows eszközökkel, nyomkövetőkkel, tévékkel lehet kapcsolódni, innen is indítható a DeX. Szóval gyakorlatilag innen lehet kezelni minden eszközkapcsolódást. Üzemmódok és rutinok. Így gyakorlatilag a telefon beállításait lehet úgymond profilozni bizonyos tevékenységekhez. Minden eseményhez különböző telefonbeállítások társíthatók, és az szerint viselkedik a mobil, amíg az adott üzemmód be van kapcsolva. Ilyenkor külön háttérkép is beállítható egy adott módhoz. A rutinok az sokkal szofisztikáltabb beállításokat tesz lehetővé, bizonyos eseményekhez egy csomó módot vagy tevékenységet lehet bekapcsolni, például reggeli zenével be lehet állítani, hogy mikor mit játszon le automatikusan az eszköz, illetve milyen alkalmazást nyisson meg. Az alap rutin javaslatokon túl teljesen egyénit is lehet készíteni, mindent személyre lehet szabni, bármilyen rutin beállítható, bármilyen tevékenységhez, helyzethez. Hangok és rezgés menüpontban a csengő hangok, rezgések állíthatók be. A hangminőség funkcióknál gyárilag ki van kapcsolva a Dolby Atmos, ezt érdemes lehet bekapcsolni. Itt a hangzást egyébként személyre is lehet szabni, valamint van Adapt Sound is, ami bizonyos hangokat kiemel életkor alapján. Az értesítések egyértelmű, a telefon értesítései állíthatók be, értesítési engedélyek és stílus szempontjából. A kijelző is egyértelmű, itt kijelzőbeállítások vannak. Érdemes az adaptív színtónust bekapcsolni, ez a környezeti fényekhez igazítja a színeket, illetve QHD Plus felbontásos telefonokon a maximum felbontás is itt kapcsolható be, de van még 1001 opció. Az akkumulátor az aksi használatát mutatja, akkumulátorvédelem és töltési beállítások is módosíthatók itt. A háttérkép és stílust azt már mutattam a kezdőképernyőről, ahogy a témákat is. A kezdőképernyő menüpontban az ikon elrendezést lehet megváltoztatni. A zárolt képernyő és AOD a kijelző zárolását és a mindig bekapcsolt kijelzőt módosítja. Mindig bekapcsolt kijelző esetén bekapcsolható már a háttérkép is, valamint van intelligens megjelenítés is, illetve a megjelenő widgetek is beállíthatók innen. A biztonság menüpontban biztonsági beállítások vannak, képernyőzár, új lenyomatok, frissítések és minden biztonsággal kapcsolatos beállítási lehetőség, például az engedélyek kezelése is. A hely meghatározási beállítások helye, a biztonság és vészhelyzetek pedig az egészségügyi adatokat és vészhelyzetekkel kapcsolatos beállításosokat tartalmazza. A fiókok és biztonsági mentés résznél lehet a Samsung, valamint a Google fiókokat kezelni, valamint több egyéb lehetőség is van, például Microsoft és Facebook kapcsolódás beállítása. A Google menüpont a Google szolgáltatások kezelésére szolgál.
A speciális funkciók között van az új, fejlett intelligencia, ezek beállításait is itt lehet kezelni. Itt lehet bekapcsolni a telefonhívások valós időben történő fordítását, a Samsung billentyűzetre vonatkozó AI beállításokat, beszélgetéseket tud fordítani, vagy stílusjavaslatokat adni, illetve helyesírást javítani. A tolmács a szóbeli beszélgetéseket tudja fordítani. A Samsung Notes a jegyzeteket szövegekké tudja alakítani. A hangrögzítő a felvételeket le tudja fordítani, illetve le vagy át tudja iratozni. A Samsung Internet a már bemutatott oldalfordítást vagy összegzését tudja elvégezni. A fénykép szerkesztővel pedig a képszerkesztési beállítások érhetők el. Ebben a menüpontban lehet a Bixbyt is konfigurálni, vagy például az S Pen-t az Ultra modellek esetén, illetve egyéb speciális beállítások is itt érhetők el. A digitális jólét használati szokásokat elemez, a szülői felügyelettel pedig távoli elérést tudunk a Google Family Link szolgáltatás segítségével bekapcsolni. Az eszközkarbantartó egy általános képet ad az eszközünkről, itt van már az említett Knox, vagy lehet memóriabővítményt bekapcsolni, vagy a tárhelyet és az aksit kezelni. A telefon öndiagnosztikát is tud innen futtatni. Az alkalmazások fülön van az összes telepített alkalmazás, egyesével jogosultságokat lehet adni hozzájuk ezen az oldalon, vagy akár törölni őket, vagy elnémítani őket. Általános kezelés és nyelv, dátum és billentyűzet, valamint egyéb perifériák beállításait tartalmazza. A kisegítő lehetőségek a látás- és hallássérülteknek adnak szuper támogató lehetőségeket. A szoftverfrissítés menüpontban lehet a telefon szoftverét ellenőrizni és frissíteni. Az S24-től 7 év frissítés jár a telefon mellé, ami remek vállalás. A tippek egyértelmű, ahogy a telefon névjegye is, ott a telefon specifikációit, sorozatszámát, SIM-kártyák e-mail azonosítóit és hasonlókat lehet elérni. Nos, én ennyit gondoltam elmondani a One UI 6.1-ről, remélem tudtam vele segíteni. Hogyha tetszett a videó, akkor kérlek lájkoljátok és iratkozzatok fel a csatornámra, és találkozzunk a következő videóban. Sziasztok!